kicsit átcsúsztak, mint ahol szerintem érni akartak, meg nekem volna a érnek, de helyszerennek a délelőtti eredménye szerintem azért az mérvadó, tehát ő mindenképpen egy kicsit azért előre fog kerülni. Mi lesz itt az igazán nagy kérdés? Mit beszélsz az állati készül? Első néhány gyors kanyarban a helyezkedés, ki, hogy fog tudni pozíciót ragadni, illetőleg az, hogy milyen boxtaktikával állnak fel, ugye ez nagyon konstantja az unikat borzasztó magyar oldalterhelés, tehát ki, hogy tudod gazdálkodni a hétvége során eddig a uniadvancsokkal, és hogyan próbálja meg majd a futamon beosztani azokat, tehát akinek van még új szettje, az mikor tartalékolja a versenyen későbbi szakaszára sem, ugye a motorok is kapnak ezen a nagy díjon majd,